értelmes fogalom kifejezése az, hogy korszerű, meg nem korszerű zene? Hát én azt gondolom egyébként, hogy minden zene lehet korszerű, amit a közönség azt gondolom egyébként, hogy be tud fogadni, és úgy tud visszaadni felénk is, hogy mi azt érezzük egyébként, látjuk az arcokon, vagy akár a közreműködésekben, akár egy színházteremben is lehet felmérni azt egyébként, hogy mennyi korszerű zene, és ez nem feltétlenül arról szól egyébként, hogy most írodott, vagy akár mi írtuk, vagy nem mi írtuk, hanem ez lehet akár egy 200 éves zene is, olyan stílusban, olyan köntösben, olyan hangszeréssel meghangszerelve. Ahogyan azt mi szoktuk egyébként, népi hangszereket is beavatva, de olykor a világzenei hangszereket is ötvözve a muzsikánkhoz. Csak az a szám, amiben elveszek, csak a mosoly, amitől kész leszek, csak az a perc, ami nem tűnik el. Csak az a kar, ami ha átölel, csak az a vágy, ami nem múlik el, csak az az út, ami hozzád vezet. Csak az, csak az, csak az, csak az, csak az kell, hogy szerelemmel, tiszta szívvel, képzeletben lássam, amit érzel, amikor rám nézel. Új szívemhez, én tiédhez, mi más kell a szerelemhez? Két szív, ahogy dobban, attól lángra. Szívvel, képzelemben lássam, amit érzel, amikor rám nézel. Új szívemhez, én tiédhez, mi más kell a szerelemhez? Két szív, ahogy dobban, attól lángra. A Szaggató zenekar perspektívájából különösen érdekes kérdés az, hogyha a népzenét és a könnyű zenét egymás mellé tesszük, akkor melyik kacsint melyikre? Melyik felé közeledik melyik? A népzenész a könnyű zene felé, vagy a könnyű zene merít a népzenéből? Ez nálunk oda-vissza működik egyébként, tehát az első saját feldolgozásaink azok a népzenéből indultak el, mint ahogy mi is, mint zenekar, a népzenéből kezdtünk el zenekarrá válni. Annak idején a Madocsai Néptánc csoportot kezdtem el kísérni, így felnőtt fejjel kezdtem el hegedülni, gyerekkoromban nagyon keveset tanultam, és itt Madocsán fogott meg engem egyáltalán népzene, mint zene. Nyilván addig a világzenei hatások azért értek, mert engem is, mint fiatalt azért megfogott a rockzene, megfogtak olyan könnyű zenék is, amik azt gondolom egyébként, hogy közel álltak az ízlésvilágomhoz, de utána jött egy meghatározó történet, ami a népzene, és ez mai napig tart. És ahogy a kérdés is szólt, hogy igazából a népzenéből kezdtünk el merítgetni, de volt, amikor átfordult a dolog, hogy a világzenét tettük rá, ültettük vissza a népzenére, tehát nem népzenét világzenésítettünk meg, úgymond csúnya szóval, hanem világzenét, illetve van már saját dalunk is, amit mi úgy írtunk meg, hogy a világzene meg a népzenei stílusjegyek egy dalon belül is megtalálhatóak.
Csak az, csak az, csak az, csak az, csak az kell, hogy szerelemmel, tiszta szívvel, képzelemben lássam, amit érzel, amikor rám nézel. Múj szívemhez, én tiédhez, mi más kell a szerelemhez? Két szív, ahogy dobban, attól lángra. Apelszófer Jánossal beszélgetek, a Dunaföldvári Ördögszekér néptánc együttes vezetőjével. Fölmerült már itt a néptáncnak, népzenének a kapcsolata a könnyű zenével, a modern zenével. Táncosként, akinek a háta mögött azért mindenképpen népzene van, hogy merül fel ez a dilemma? Hát nagy a dilemma, főleg mostanában ez magában a táncszakmában is. Tényleg ez a nagy gondolkodás, hogy hogyan lehet meríteni, tehát hogy teljesen csak az eredeti közeget használjuk, az eredeti hangszereléseket, eredeti dallamvilágot, vagy már egy kicsit hozzányúlunk. Persze hozzányúlni mindenképpen hozzá kell, mert ha az ember már egy koreográfiát készít, akkor ott már szerkeszt. Tehát dallamokat cserél, átvesz, akár még ilyen is előfordulhat, hogy más szöveget ráhúzunk egy adott dallamra, ami nekünk úgy tetszik, vagy versből kiszedünk részleteket, ráhúzzuk a dallamokra. Próbáljuk egy kicsit olyanná tenni, hogy fogyasztható legyen más számára is, mert rengeteg nagyon-nagyon sok értékes gyűjtés van, népzenei gyűjtés is, amiket mi használunk, dallamokat válogatunk, énekeket, verszakokat szedünk, de ezt, ha így szárazon föltennénk színpadra, ez lehet, hogy nagyon szakmai lenne, nagyon szűk réteget fogna meg. És ezt mi próbáljuk olyan helyzetbe hozni, hogy egy civil ember számára is érthető legyen, felfogható és szerethető a dolog. Itt gondolok, mi nagyon sokat próbálkozunk a hangszereléssel. Tehát már bejönnek új hangszerek, egy szaxofon, ami ugye nem a legősibb hangszerünk, egy szájharmonika, ami egy kicsit a mai embereknek kicsit maivá teszi a dolgot. Kap egy újfajta színt, kap egy újfajta hangzást, és talán érdekesebb lesz tőle. Azt is említsük meg, hogy Apelszófer János nem pusztán Dunaföldvárhoz kötődik, hanem azért a világhírű Honvéd Tánc Együttesnek is oszlopos tagja, és ennek apropóján a Körhinta című modern film változatban is jelentős szerepet játszik. Pár szót ezekről. Hát a körhinta is ugye nagyon érdekes dolog, nekem a zenei aláfestés borzalmasan tetszik, ugye két dolgot használtak zsuráék. Ugye az első, az alapja a táncos betéteknek az mindenképpen az autentikus népzene. Tehát ugye ott van a mi zenekarunk, élőben játszanak, és tényleg az eredeti hangszerek, eredeti dallamokat használtuk fel az egész műsor alapján. Mellette Lakatos Róbert pedig úgymond írott műzenét használ, ami a népiből indul ki, de megint csak itt a hangszereléssel, dallamvilággal, valami olyan érdekes festést csinál az egészhez, hogy az ember teljesen belerepül ebbe a körhinta érzésbe. Tehát nem azt az eredeti kemény meneteket hozza, hanem egy kicsit elrugaszkodik, egy kicsit tovább gondolja ezt az egészet. Szakemberként nincs ilyen rossz érzése egy múlthoz forduló embernek, amikor a jelenről van szó, hogy megerőszakolja azokat a régi dolgokat, hogy nem jó azt használni, mert egészen elferdíti a régi jelentéseket, pedig hát ezekre a jelentéseket talán a ma emberének is szüksége volna. Hát nagyon nehéz kérdés. Ez táncban is, igen. Én kifejezetten olyan embernek tartom magam, aki nagyon-nagyon szeretem az eredeti dolgokat táncokban úgy használni tényleg, ahogy azok vannak, ahogy azokat felgyűjtötték, ahogy azokat azok a parasztemberek, azok az adatközlők táncolták. De valóban még a nagy tudósok is, mint Martin György, Pesovár, arról beszéltek, hogy nem szabad egészen úgy használni ezeket, ahogy az eredeti környezetében van, hiszen ott teljesen más funkcióban volt. Ott egy báli helyzetben használták, mulatságokban. Ott elindult a csárdás, és
és csak ment, és ment 20 percig, 30 percig használták. Itt 2, 3, 4 perces kis etűdöket kell összeszedni, és igen, ott válogatni kell, ott variálni kell. Ott egy kicsit olyanná kell tenni, hogy az egyből érthető legyen. Nincs idő arra, hogy ez fölépüljön, hogy egy kicsit belemelegedjünk. Van egy csúcspontja, levezetjük. Nem, itt egyből oda kell tenni, megérkezik a tánc, és már is vége van a dolognak. Nincs erre a 40 perc kifutásra idő. Lenne modern művészet, modern néptánc, modern tánc, modern zene a népi kultúra nélkül? Nem, én azt gondolom, hogy nem. Természetesen én azt gondolom, mert én ebben élek, hogy nem. Egyre többen nyúlnak hozzá, tehát mai rockzenészek, blueszenészek. Nekem az egyik kedvencem, ha lehet ilyet említeni, Ferenczy György, aki hihetetlen módon nyújt hozzá a népzenéhez. Teljesen fantasztikus, ahogy a bluesba belekeverte, de hát nem menjünk messze, ugye Kodály Bartók, hát micsoda feldolgozásokat csináltak. Mi ugye a Honvédban táncoljuk a páva variációkat, Bartók műsorunk van. Elképesztő, amikor dolgozik. Egyszer meghallgatja az ember, talán föl se fogja, de amikor mi ezekkel heteket, hónapokat dolgozunk, akkor jön rá, hogy atyám, hogy micsoda érzések vannak, és micsoda továbbgondolások, és igen, ott van a gyökér, és ettől egy kicsit más. Nem mindenki tud, itt a magyarok tudnak olyanhoz hozzányúlni, ami igazán értékes, ami igazán a mi gyökerünk, és más lesz, egészen más a dolog. Itt Ferenczy Györgynél, amikor hozzányúl egy eredeti keserveshez, beleteszi a szájharmonikáját, elővesznek hozzá egy cajont, egy basszusgitárt, és szerintem a blues-t szerető közönségnek eláll a lélegzete, hogy ez valami más. Mi ez? Semmi, csak beletettünk egy kis eredeti gyökeret. Ha eldobod egykor az özvegyi fátyol, fejfámra sötét lobogó lakaszt, én feljövök érte a síri világból, az ég közepén, s oda leviszem azt.